Amikor görkorizom, akkor, és tényleg arra figyelek, és így hagyom, hogy a dolgok, a többi egyéb zavaró tényezők így elszálljanak, akkor mindig azt érzem, hogy jó helyen vagyok a világban, hogy tényleg azzal foglalkozhatok, amit igazán szeretek csinálni. És például, amikor YouTube videókat csinálok, akkor is ezt érzem, pedig a másik csatornámra való videókészítés az igazából munka a számomra. Tehát végül is sikerült valahogy úgy alakítani az életemet, hogy amikor a munkámat végzem, akkor is azt érzem, hogy jó helyen vagyok, és azt csinálhatom, amit szeretek. A kérdés az, hogy te is vajon ezt érzed-e, amikor a munkahelyeden vagy amikor a munkádat végzed. Azért kérdezem ezt, mert nagyon, nagyon sokszor találkozom olyan például közösségi médiás bejegyzésekkel vagy hozzászólásokkal, ahol arról ír valaki, hogy már megint itt ez a rohadt hétfő, hogy én hogy utálom, már megint egy hét, amit végig kell dolgozni, hogy de mennyire várom én már a pénteket, hogy vége legyen ennek a rohadt hétnek. És hogyha így vagy vele, te is így érzed, akkor valami nagyon nem jól van az életedben, valami nagyon nincs rendben. Mert az, hogy az életed nagyobb részét úgy töltsed el, hogy utálod azt, amit csinálnod kell, az szörnyű. Az egyszerűen szerintem egy óriási hiba, hogyha valaki ebbe beletörődik, és csak bosszankodik rajta, meg mérgelődik ezen, ahelyett, hogy megpróbálna rajta változtatni. Én tudom, hogy ez nem egyszerű, és azt is megkaptam már sokszor, amikor valakinek erről beszéltem, hogy hát ez nem ilyen egyszerű, hogy csak valaki elhatározza, és akkor aztán bármit elérhet. Hát ez igaz. Az, hogy ha valamit igazán akarsz, és azért sokat dolgozol, akkor bármit elérhetsz, ez egy igazi internetes bullshit. Ezt nem szabad elhinni, hiszen mindenkinek megvannak a saját képességei, a saját korlátai, aminek a keretein belül érdemes gondolkodnia, és nem szabad ebbe a csapdába beleesni, hogy bármit elérhetek, ha igazán akarom, mert ezzel elvesztegetheti az ember az életét. De erről egy következő videóban fogok majd részletesen beszélni, hogy mit gondolok erről. Ebben a videóban viszont arról akarok beszélni, hogy igenis azt fel kell tudnod ismerni, hogyha nem jó helyen vagy az életedben. Akár a munkahelyed, de itt lehet a házasságról, a családról, a lakhelyről, nagyon sok mindenről beszélni, ennek az analógiájára, de talán ezt a kérdést a legegyszerűbb a munkavégzés, a munkahely kapcsán megfogni. Hogyha azt érzed, amiről az előbb beszéltem, hogy minden hétköznap úgy kelsz fel, hogy már megint egy rohadt munkanap, akkor nem jó helyen vagy, akkor valami olyasmit csinálsz munkavégzés gyanánt, ami nem neked való. És ezt első körben az a legelső lépés, hogy ezt fel kell tudnod ismerni, hogy valami probléma van. És hogyha ez megvan, mert én azt is látom, hogy sokan vannak, akik kizárólag a pénzért bármilyen munkát hajlandóak elvégezni, hogyha azért elég jól fizetnek, és őket ez kielégíti. Én nem ilyen vagyok, meg tudom, hogy sokan nem ilyenek, és sokaknak egyszerűen nem elég az, hogy sokat keressenek, hanem én úgy vagyok vele, hogy sokkal szívesebben készítek videót, engem ez elégít ki szellemileg, én ezt csinálom szívesen. Lehet, hogy mással lehetne, vagy mással tudnék több pénzt keresni, de azt nem szeretném, és akkor nem jó helyen érezném magam a világban. Hogyha felismered ezt, hogy valami probléma van, hiszen utálod a munkádat, már pedig az életed elég nagy részét töltöd azzal, és elég nagy baj, ha azt nem szereted azt az időszakot az életedben, akkor már egy lépéssel közelebb jutottál ahhoz, hogy változtatni tudja. A következő lépés az, hogy el kell kezdened azon gondolkodni, hogy a saját képességeid és a saját lehetőségeid körén belül milyen irányba lehet elindulni. A képességek alatt nyilván arra gondolok, hogy egy idő után már úgy valamennyire megismered, hogyha magadban nézel, ismered magad, és látod, hogy én például szeretek beszélni, meg azt hiszem, hogy valamennyire tudok is.
És akkor ebből azért már egy kicsit következhet, hogy lehet, hogy akkor valami olyasmivel érdemes foglalkoznom, aminek köze van a domáláshoz. És magaddal kapcsolatban is nyilván érzel ilyen dolgokat. Hogy most csak egy példát mondok, és véletlenül se utánozzátok ezt, mert mindenkinek más és más, ami neki a megfelelő út. De van olyan ismerősöm, aki fiatal gyerekkora óta szenvedélyesen szerette a Legót, és gyűjtötte is, és egy idő után azt gondolta, hogy elkezd ezekről videókat készíteni a YouTube-ra, és aztán megcsinált egy webshopot is a Legóval kapcsolatban, és most megél abból, hogy azzal foglalkozhat, ami a legjobban érdekli, a Legóval, úgy, hogy videókat készít róla, meg árulja a webshopjába, és közben nagyon ért hozzá, mert ez érdekli, és számára ezzel foglalkozni nem teher, hiszen ez a kedvenc témája az életében. De olyan ismerősöm is van, aki azért lett autószerelő, mert egyfajta ilyen a mechanika Dr. House-aként szereti azt, hogyha felderítheti, hogy egy problémának mi az oka, és arra megtalálhatja a megoldást, és utána az is örömmel tölti el, hogyha ezt a problémát megoldotta, és az autó újra jól működik. Megtalálta ő is azt, ami őt elégtétellel tölti el, ami őt örömmel tölti el, amit ő szeret csinálni, és ezért ezzel foglalkozik. És ez az, amit érdemes megpróbálni mindenkinek saját magával kapcsolatban megtalálni, hogy mi az, ami téged érdekel, ami téged motivál, amivel azért szeretsz foglalkozni, mert az a téma az érdekel téged. És az is kétségtelen, hogy ahhoz, hogy az ember változtasson az életén, változtasson azon a munkahelyen, ahol akár már évek vagy évtizedek óta dolgozik, ez esetenként kockázattal is jár. Én is többször jártam már úgy az életemben, hogy bent voltam egy helyzetben, például én szinte egész életemben fotó, illetve videókészítéssel foglalkoztam, dolgoztam kisvárosi tévéknél, dolgoztam országos tévéknek, dolgoztam fotósként, nagy cégeknek, dolgoztam fotósként, embereknek például az esküvőjén. Nagyon sok féle területén dolgoztam a fotó- és videókészítésnek, de maga a fotó- és videókészítés az végig kísért, de mégis volt olyan időszak, amikor azt gondoltam egy kisvárosi tévénél, hogy az a helyzet, amiben vagyok, az nem előrelépési lehetőséget már nem kínál, viszont ugyanazon a szinten nem szeretném évtizedekig csinálni, és ezért váltani akartam, és elmentem egy ilyen hirtelen ötlettől vezérelve, amiről egyébként már akkor mások le akartak beszélni, mert valahogy kívülről jobban látták, hogy az nem lesz nekem való, de akkor én ezt nem vettem észre, és elmentem Budapestre egy pénzügyi területre dolgozni, amit amikor elkezdtem, az első pillanattól fogva nem szerettem, és másfél hónap után ott is hagytam, egy tévút volt a számomra. Nagyon sok tapasztalattal gazdagodtam, és megtudtam, hogy tényleg ez nem való nekem, és tényleg butaság volt abból az irányból ellépnem, amiről korábban már megtaláltam, hogy nekem való. Ráadásul utána majdnem egy évig nem tudtam visszatalálni a számomra kedves fotó- és videókészítéshez, hanem Budapesten voltam a halászbástyán szendvicsember, meg építkezésen éjjeli őr, meg minden, hogy valahogy egyenesbe hozzam az életemet, meg az anyagi helyzetemet, de utána vissza tudtam kerülni egy másik városba, egy másik tévénél, de vissza tudtam kerülni a számomra kedves videókészítéshez. Szóval vannak ilyenek, amikor az ember kockáztat, megpróbál valami újat, és arról kiderül, hogy nem jó, és emiatt akár még kicsit hullámvölgybe is kerülhet, de az a helyzet, hogy sajnos kockázat nélkül az esetek többségében, vagy sokszor nem lehet teljesen kockázat nélkül megpróbálni váltani, de hogyha meg nem kockáztatsz, vagy nem válasz be egy nagyon kicsi bizonytalanságot sem, akkor meg azt garantálod, hogy benne maradsz abban a helyzetben, amit meg utálsz, és ami meg igazából rosszá teszi az életedet. Meg olyan is van, amikor igazából az ötlet meg az irány jó, de valahogy aztán a sors vagy a szerencse mégsem úgy akarja. Nekem volt például egy olyan ötletem is, mi a feleségemmel 7-8 éve rendszeresen futunk, és ennek kapcsán futóversenyeken is vettünk részt, és
És úgy gondoltam, hogy én is ilyen versenyeket én is tudnék szervezni, ráadásul jobban, mert voltak olyan ötleteim, amivel olyan pluszokat akartam hozzátenni, hogy ne csak a futás legyen, hanem valami extra, mint több élményt ad a versenyzőknek. El is kezdtük szervezni, ehhez egyrészt rengeteg időt és energiát belefektettünk az ötletelésbe. Én hosszú hónapokig leveleztem önkormányzatokkal, meg mindenféle hatóságokkal az engedélyekért, megvettünk hangtechnikát, meg egy csomó mindent, ami kellett a versenyszervezéshez, és össze is jött az első évre való 4 versenyötletünket akartuk az első évben megvalósítani, és amint az első versenynek a nevezését meghirdettük néhány hónappal a verseny tervezett időpontja előtt, gyakorlatilag abban a pillanatban beütött a Covid-járvány, és hát a 4 versenyötletből valójában abban az évben 2 tudtunk csak megszervezni, egyiket se abban az időpontban, amikor eredetileg akartunk, mindent át kellett szervezni. Nagyon nehéz volt az egész, a következő évre meg egyszerűen úgy alakult az embereknek a hangulata is, meg a Covid miatt a lezárások, meg mindenféle helyzet, hogy egyszerűen nem lehetett normálisan megcsinálni azt, amit akartunk, és akkor így ez az egész futóverseny szervezés így kútba esett, kudarcba fulladt, eladtuk a hangtechnikát, és így valójában a belefektetett idő és energia is, ha így nézzük, bizonyos szempontból kárba veszett. Én azt gondolom, hogy itt is nagyon sok tapasztalatot szereztem, nagyon sokkal több lettem azáltal, hogy egy ilyen új tevékenységbe belefogtam, sokat foglalkoztam vele, sok emberrel kerültem kapcsolatba olyan téma kapcsán, amivel előtte nem voltam. Tehát ilyen szempontból, hogy én magam több lettem tőle, nem volt kárba veszett dolog, de maga, mint pénzkereseti lehetőség, vagy mint munka nem vált be. De mégis milyen sokat foglalkoztam vele, és akkor ezt is mondhatjuk úgy, hogy tulajdonképpen kockázatot vállaltam, és nem jött be. Ilyenek vannak, de ezzel együtt mégiscsak ezek vezetnek el oda, hogy olyan helyre kerülj az életedbe, a munka kapcsán is, ahol jól érzed magad. Hiszen talán ez az egésznek a lényege, hogy ne úgy éld le az életed, hogy nem szereted, amit csinálsz, hanem úgy, hogy azt örömmel csinálod, sokkal jobb is lesz az eredmény is, hogyha nem csak azért csinálsz valamit, hogy utána megkapd a fizetésedet, hanem azért csinálod, mert azt a valamit szereted csinálni, az a valami érdekel, annak a valaminek a csinálása motivál téged, hogy egyre jobban csinálhassd, ekkor fogsz tudni igazán jól dolgozni, ekkor fogod tudni magadat jól érezni, és ez az elvégzett munkának a minőségén is meg fog látszani, mert amit szívesen csinál az ember, azt jobban fogja csinálni, mint amit csak muszájból csinál. És igen, azzal is tisztában vagyok, hogy vannak olyan élethelyzetek is, amiből egyrészt vannak olyan élethelyzetek, amiből az ember önerőből nem fog tudni kilábalni, amikor segítségre van szüksége, amikor valaki olyan helyzetbe jut, hogy nincsen feltétlenül lehetősége arra, hogy nincsen mozgástere arra, hogy egyáltalán próbáljon változtatni a saját életén. Van ilyen, meg van olyan családi helyzet is, amikor tényleg valakinek mondjuk több kisgyereke van, akkor sokkal kevésbé vállalhat kockázatot. Ilyen szinten is akár, hogy feladja, vagy hogy megpróbáljon más utakat keresni egy biztos álláshoz képest. Nyilván én nem azt mondom, tehát én nem tudok biztos receptet adni mindenkinek, hiszen ahogy mondtam már, mindenkinek az útja más, mindenkinek a saját képességei, a családi körülményei és mindenféle lehetőségei mások, és ezért mindenkinek magának kell megtalálni az utat. De a lényeg az, hogy az utat csak akkor fogod tudni megtalálni, ha egyáltalán elkezded keresni. Tehát ha első lépésként felismered azt, amiről az elején beszéltem, hogy valami nem stimmel, nem jó helyen vagy, az, amit csinálsz, az, amivel keresed a pénzt, vagy az a helyzet, amiben élsz, az nem jó, azt nem szereted, és az rossz érzésekkel tölt el. És a következő lépés pedig az, hogy ennek fényében a saját képességeid és lehetőségeid figyelembevételével el kell kezdened gondolkozni azon, hogy mi lehet a te utad, abban a helyzetben, amiben vagy, milyen irányban tudsz elindulni, hogy
egy olyan helyzetbe kerülj, amit szeretsz csinálni, ami jó érzésekkel tölt el. És hogyha idáig eljutsz, és elkezdesz ezen gondolkodni, és elkezdesz ezért dolgozni, akkor van esély arra, hogy úgymond megjavuljon az életed. Akkor van, nem biztos akkor sem, hogy a legnagyobb álmod fog megvalósulni, de ahhoz, hogy egyáltalán esély legyen arra, hogy el tudj indulni egy olyan irányba, ki abból a helyzetből, amiben nem jól érzed magad, ahhoz mindenképpen ezt kell, hogy felismerd, magadnak is elismerd, hogy valami nem stimmel, és elkezdj rajta gondolkozni, elkezdj tenni azért, elkezd egyáltalán keresni a lehetőségeket, hogy milyen irányban indulhatsz el, és akkor már lesz esélyed arra, hogy valami olyan helyzetbe kerülj, amit szeretsz, ami jó érzéssel tölt el, amitől egyszerűen az egész életminőséged jobb lesz, hogyha egy olyan helyzetben élsz, egy olyan munkát végzel, amit szeretsz is csinálni, és ami hozzátesz ahhoz, hogy jó helyen érezd magad az életedben.